ezt bazd meg nem tudom egyszer se kidobni úgy, ahogy kéne. Úgy se kell ilyen hosszú neki. Elveszed? Mi van, pici, mélyes vagy? Nitro! Keresd! Keresd! Be! Megint lesz egy törés. Szuper! Itt megint egy jobbos. Szuper! Itt egy jobbos így. Szuper! Itt nem tudom mi lesz. Már kezdem elveszíteni a fonalat. Figyeld a nyomot, lehet látni. Itt egy jobbos, megint egy jobbos. Most. Szuper! Belehúzta? Nem. Megyek fölfele. Itt lesz egy balos. Most. Keresd! Szuper! Keresd! Szuper! Megint egy jobbos. Szuper! Szuper! Itt egyenes, azt itt így elmegyek balra. Azaz nitro, szuper! Onnan gyere, mert az ott nem lesz jó. Mindig is régen mögülembed, hogy lássod, látszódjon a fejed. Nem tudjuk, még egyenes, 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 egyenes. Azaz, szuper! Azaz, egy ilyen kis ív van benne. Egyenes, egyenes. Balos ív, most. Szuper! Azaz. Szuper. Azaz nitro. Szuper. Itt most elindulok visszafele. Azaz nitro. Itt még mindig, és itt lesz egy 90 fok jobbra 3 lépésre. Azaz. Most. Mindjárt. Most. Szuper! Azaz! Szupi! Itt most egészen kimegyek addig a törésig, a váltásig. Keresd! Keresd! Szuper! Itt most egy kicsit kezd fáradni a kutya, úgy látom. Megyek még egyenesen, keresd! Szuper! És itt fogok elmenni balra 5 lépés múlva. Most. Szuper! Azaz! Szupi! Elmegyek itt egyenesen, aztán majd valahol vissza fogok menni balra, de hogy hol,
Azt nem tudom. Egyéb filmben éhen, de... Vége, megint. Mi? Befeketed? Ja. Akkor te nem veszed akkor. Hát mit csinálok? Hát gyere, nézd meg. Most nem érek rá. Ja. Itt a balos. Keresd! Szuper! Tök fekete. Nem tök fekete, de sokkal sötétebb, mint volt. Akkor nem tudom, mi van abban a kamerával. Zoomolj egy kicsit előre, hátra. Mindegy, nem számít. Jó. Most jobb lett, nem? Valami a fény szerintem belemegy. Itt a vége. Nem hoztam labdát, bassza meg! Szuper! Azaz Nitro! Nagyon jó! Szupi! Azaz Puki! Olyan dagat vagy, mint a disznó!